Cigára be lesz téve. Hát elárulnak ám azon. Nem árulok senki át. Ki van albezőtös, Hát albeződinak pont. Őr van neki, de halászok elárulnak. Halászok nem bajlódnak, nem érdekli. Ezért pedig látom, még tömették ki az ülőt, minden vitték el. Hogy fog. Most még hoznak be. Zöldjék még örvántani fogja. Várjál, Ki hogy a... fogjuk ki az igen, ülőt. persze, azt megértem, de ki az az ember, aki tudja, hogy öli meg az autót, még tenyésztik ám. Azt kéne felolvasni az ember. A vadőrük alig izélik. Hogy, ha tudja, a tyúkot mindent meg fog állni, még teljesen akarja. de erre sem. Itt az ellenség rovatja. Azt mondja, fosztóban, rákászva már gondolom, de tegnap kiángatta, nem, tegnap előtt, ma egyet az ülő megint. Őtékét, amit két napjának ebben ma viszi. Minden baszak kiángad egy melyen. Kilási, tegnap úgy bétek, hogy csűrkopig a gondolom. Bé egészen. Az ülő, mikor bébaszkodik, egy van az látod, ülő. elrepülni Az van. utcában már megfogjuk. Én nem tudom ám. Minden románió ellenkezik el. Nem az így volt örökkézik annak idején. Nem valamikor, nem Jó, hogy hány ürüfogó felsorolom. Lőric Indini. Tokontona, Abeloina, Mukina, Balázsőska. Ne sírtem, kettő fogó volt az egész. Az Andoré volt egyik, helyzettem ki ürüt belőle. más az Attilai, csak hordozták ide-oda. De nem, itt csak Takantónak volt a faluban ülni. Kármivel, Loina. Másnak senki, az az Andoré volt. Sorba, hogy ne lepülnek. Másnak nem volt. Olyan ürüt fogtunk ám. Nem beszélek, hogy csak Andor... Ugye, milyen, nézd, és az újra benne a galambot megöltem. Addig voltam. Meg a melyiket megtudtam. Volt a melyiket. Hát kézd meg csak gondoltál. Csak a melyik rábdősült. Ne ellenkezdjél most itt. Hát miért mondtam a Hát másik? egyszer én nem egyet fogtam. Tökével fogtam, én vettem ki ámbőt. Ellenkezdjél. Amelyik várgődött, azt felfogtam, Igaz? de más nem tudtam, mely galamb lehúzódott, mert ilyen A helyszokban lett. vágás egyet megölt. Meg mondom én, ha véletlen a körülben el tudta kapni, de ő távol van, ha nem várgődik a galamb, sosem tudja Akkor kimenni. Andor és Lemény ketten lesétolni szembetökle. Hát a 5 ábra sorokban Mondom, mert ha várgődik a galamb, csak úgy tudja meg. Szabika látod? Hát hogy nem érti meg? Azért, mert én voltam, nem te. Hát a galamb, ha nem várgődik, érted ugye? Nem tudja megfogni. Na, még. Szabika, Rita ha soha. még, most hialá, valamit én kárban neki csináljak. No most, fejlünk Filipős, mit dolgoztam Szabikának? Mondd meg. Ne, hát még többet nekik. A galomba csak úgy... Élve ott vagyok ámbő. Én tudom. Ő tudja innen a házból. Hát én vagyok galomba, se Én hát vagyok, annyit érted, mint ott galomb. voltam, kivettem a galambot. Hát mondom meg! Ha galomb várgődik, csak akkor tudja felvenni. Ha galomb lehúzódik, nem tudja megfogni. Hát egyszer én nem megy, de tudom jobban. Ha én meg te Én ma... vettem ki az ürifogót. Na, meg sem A érti. fogóból én vettem ki. Hát mondom, ha galomb várgődik, csak úgy tudja megfogni. A galomb, ha lehúzódik, nem tudja megfogni a csapdába. Kapudar, az erdélyben szétéstem. Tehát annyit értem. Én vettem ki az ürüt. Nézzek el. Takulna. Tiszta bolond, ha mondom, hogy fogja meg. A galomb várgődik, csak akkor. Én nem azt mondtam, hogy fogtam meg. Én vettem ki. Hát Elkigózó. abban mondom, hogy kinyírom. Hát nekem van igazom. Hogy van igazad te? 100 millió, egy. Ha hogy veszed ki, ha nem tudja megfogni a galombot benne? Az ürüt lekapoltott, az ürüt kivettük. Mondom, mert a galombot, ha fel tudta venni, csak úgy tudtam megölni. Hanem nem tudtam megölni a galombot. A galomb lehúzódott, nyomból nem tudtam megfogni. Meg pedig várgődött, a gombot a körmivel felvettek, megöltek. Takontorra nem vették ki ürüt. Az ürüt fogóból. Hát hogy ne vett föl Andor kis, ének igen, mondom meg. Ári van. De csak úgy, ha ő lenyúlt a zöld között, a gombot körmában, a ilyen hosszú körmában meg. Felveszi, szóval áll a vége meg a körte. Hát én nem egyet fogadtam meg. Van neked, hogy nem tud tetszesen megfogni, galomban ki volt tanulva, nem várjődött, húzódott le. Hát jó tudom, hogy volt vagy 40 cent, és ő nem igaz leírni.
Én valahogy ugye felvárgölődött, átadta a könyvet, és akkor ott vágtam, mint belédő. Nem tudom, meg is úgy. Akkor volt. A szomszédok volt. Lőrincségben minden. A szomszédom lőrincségben volt, hogy 40 darab goló. Tehát, Itt ülőfüggő csak gondolnak, bukhatok senkinek. És Attilának, Bargyosnak, azoknak. Most pedig Lázár Józsinak Bondi azt mondta, hogy szekérrel lehozzák nekünk. Még a bogott tett a zsebkendére, hogy ne felálltsál. Úgyhogy de nem szabad. engem nem érdekel, nem kell. Fel lesz a téve. No csak. Hát nem, hogy nagy sokat, a fel lesz téve. De ha nem szabad, Nem kérdezik én senkit, úgy no sem. látod, De ellen. semmit nem lesz Jó, velük. itt te kettőt hozok ide. Mit hozok? Melyiknél segít a két ülőfogutat. Megbüntetnek Hol van két ülőfog? Van nézem kettőt. Menj hozzá a Te kettőt. milyen lengyel most a Csabikó koszogjó? Ha nem szabad ember. Én nem kérdezik senkit sem, nem, hogy szabad vagy nem szabad. Le lesz ide hozzá, kész. Annyi az egész. Amen. Te miért pedig? Megfoglak. Ha nem szabad ember. Hadd békén, ne vitassuk, én nem hallgatom a sok marabban beszélőt. Én sem a buta beszél. Csak olyan De ha nem olyan nem szabad ember. Megmondtam, nem értik el engem, nem értik el Ők semmit. megcsinálják. Elkapnak a kosít. Légy nyugodt, a Kapsz galomba. egy ezőlás. Semmi sem lenne, galomba, mind belé szólnának, hogy igen, elmondok, szabadodba zívjuk, elfogjuk. Igen. Az adával kivétnek téged. Büntetés nem szabad. Na, de nehogy nem, téged nem Nujé vagy azt értik. mondja, nujé vagy. Téged nem értik, hogy vagy békén. Ne ömüleg, karetreába. De azt mondják magyarul, románul. No Janne, haj, umideli. No, melynek, umidi, csinszute. Menje, jó. Hát a törvényel szemben játszani akkor. Ha Megmondtam. nem a poliszon meg, Legyen elég. ül pofon a poliszon. Legyen Hát elég. gondoljon. Hát mit vitatod? Menj ki, a poliszon Nem menj el, hogy békét benne sírtelen. Egy gyakorlatilag meg, hogy rosszul lesz. Nem mondtam senki semmit. Ha nem szabad, úgy csinálja. Hát te beszélsz meg. Elkapnak a faszodra könyv. Ne foglalkoztam, csak téged ne kapjon. Hogy itt ha engem nem mennek, mint Na, hogy mondom. még madár fogom sincs. Nem csinálok senki semmit. Olyan szépen elgondolj magad. De most mondtad, hogy törvénye van. Annak idején volt, hogy de fogtuk őket, fát. Mindenütt fogtak őket, akkor is nem jöttek, úgy pont, mint most. De nem csináltak semmit sem, csak ígérték, hogy mégis, hogy ne fogják úgy, de semmit nem csináltak akkor sem. Sőt, még kéne adjanak diplomát, hogy igenis az öli csürkét, tyúkok. Itt csak a galambászok védik, csak a galambászok. Más nem védik. Ugye, a sajnál az öli. Én ezt igazat adnék most. Rengeteg írtani galamba. kéne. Rengeteg galambot Miféle? Galambos gelisztés, amit elkapnak. Még kicsi nyúlott, ez ne fogják, hogy sosor mázin, amelyik most születik. Rengeteget nyúl rá Tudom, ám buszítnak. tisztán tudom. Buszítnak el is. Fogják a nyúlfikat, úszedik Na, ezt, nem basztak. megöli. Azért nincsen. Csak amelyik a bozotban kökényösbe kölyködik meg, ott nem tudja megölni. Szabadban még a nagyotes addig, ha csak semmit kiváljuk. Úgy. Reálton addig. Most igazat mondta, látom, most tisztelem. Tényleg úgy van, most van így. Most van igaz. Nem, ez tényleg azt mondtam, most igazat mondom. Leül csak kiválja semmit állni. És átkelás. Ha semmit, mikor kiváltam, könnyen megölni, mert nem lát. Erre sásik. Azt vágjuk, csak semmit legásében. Csak hír. Vagy híros. Hát tyúkot felszik, viszi. Akkor itt belegasztod. Nagy tyúkot elviszi, mondom, a nagy híros. Egy lépés sem viszi, a bárbőli, nem bír. Viszi el. Nem bír. Egy elviszi. De egy lépés sem tudja, egy lépés sem. El az ilyen kicsi perüka, elhúzza, úgy 10-15 méterre, de az adott a bájból teszi, meg nem bírja. Az nehéz.